körülbelül másfélszer olyan nehéz a széndioxid, mint a levegő, tehát a mélyebb területeken, például pincékben gyűlik össze. A közhiedelemmel ellentétben ez a gáz nem mérgező, de mivel kiszorítja a levegőt, oxigénhiányos állapotba kerülhet, aki musgázzal teli, zárt helyen tartózkodik. Ezért érdemes elővigyázatosnak lenniük a borászoknak. A szüreti időszakban gyakran érkezik bejelentés széndioxid mérgezésről, ami a must erjedése során szabadul fel. Belégzése előbb rosszul léthez, majd ájuláshoz vezethet, és amennyiben nem érkezik időben a segítség, akár halált is okozhat. Erre hívja fel a figyelmet a katasztrófa védelem. Tavaly 3 ember halálát okozta a mustgáz, ezek közül egy Szabolcs-Szatmár-Berek megyében Kékcsén történt. A must terjedésekor mustgáz keletkezik, széndioxid tulajdonképpen, amely kiszorítja a levegőt és a talajhoz közeli részen telepszik meg. Ellenőrizhetjük a széndioxid jelenlétét a legegyszerűbb módszerrel, egy égőgyertyával, ugyanis hogyha megyünk lefelé a pincébe egy gyertyát, hogyha a lapátra tesszük, hogyha elalszik a gyertya, akkor jelen van a széndioxid. Ebben az esetben nem ajánlatos lemenni a pincékbe, csak sűrített levegős légzőkészülékben. Dudás Szilvia hozzátette, ha széndioxiddal mérgezett ember találunk, azonnal hívni kell a segélyhívót, és minél hamarabb el kell kezdeni az épületrész szellőztetését. Fontos tudni, hogy a szénmonoxid érzékelő készülékek nem alkalmasak a széndioxid jelenlétének kimutatására, tekintve, hogy nem azonos gázokról van szó.